So we talked before the break. I told you how we can use omega-3s and polyphenols to put out the fire of inflammation. That's very important. But we need to solve one other problem as well, and that is the problem of dysnutrition, because, as I said, we find that most people are low in vitamins, they're low in minerals, they're low in essentials, they're low in fibers, prebiotic fibers, in cyanogens, methanogens, polyphenol. Oh. Na, akkor most egy kicsit hosszabban fordítok. Szerencsére most már ezt nem először hallom, úgyhogy nagyjából tudtam követni a dolgokat. Tehát a szünet előtt beszéltünk arról, hogy az omega-3, omega-6 szerepe és a polifenolok szerepe a gyulladások kezelésében és csökkentésében, sőt ugye adott esetben a megszüntetésében milyen hatással van. De a második rész az alapvetően a másik nagy problémáról fogunk beszélni, és a másik problémára koncentrálunk, ami a tápanyagoknak a hiánya és ezek feltöltése. Itt beszélünk rostokról, mikrotápanyagokról, vitaminokról, ásványanyagokról. Would you like to give the rest of my lecture? Actually, I don't, but I'll leave it to you. I think he could. Okay, so once we put out the fire with balanced soil, then we must give people all the cofactors that they need to regenerate, to heal and repair. Hát miután a bennünk zajló tüzet helyére tettük a balanszolajjal, akkor fel kell töltenünk a raktárainkat, hogy a gyógyulási folyamatok kellőképpen hatékonyan tudjanak működni. And the evidence that we have access to suggests that you need a lot of these. És a bizonyítékok alapján ebből nagyon sok kell, hogy ezt meg tudjuk tenni. Approximately the amount that you would find in 10 portions of fruits and vegetables. Körülbelül annyi, ami napi 10 adag zöldség-gyümölcsben található meg. Now in the 19th century, this is how much people ate. A 19. században ennyit megettek az emberek. We are much more sedentary. Our appetites are less. For us, it would be difficult, maybe impossible. Sokkal kevesebbet teszünk, sokkal kevésbé vagyunk aktívak, az étvágyunk is kevesebb, így nekünk ez sokkal nehezebb. If we were to take all of these compounds out from such a diet, it would make a very large pill. Hogyha ennek a tápanyag mennyiségnek a mennyiségét beletennénk egyetlen kapszulába, akkor ez egy nagyon nagy mennyiség lenne, mint például ez a golflabda. Difficult to swallow. Nagyon nehéz lenne lenyelni. Even with a large glass of pálinka. És meg egy nagy pálinka sem tud ezen segíteni. So, what we have done is we've taken all of these different micro and phytonutrients and we've broken them down, we've put them into 6 tablets. It's now 6. És aztán ennek megfelelően ezt a mennyiséget lebontottuk megkezelhető formára, és most már 6 tablettában van. The foundation is like any other vitamin and mineral pill. Az alapjai az nagyjából megfelel minden más vitamin tablettának. You know there are many like this. Nagyon sok ilyen van a piacon, ezt tudjátok. And they don't work because they're so basic. És nem is működnek, mert annyira alapok. So for us, the typical vitamin and mineral pill is only a foundation. Tehát a legtöbbünknek egy tipikus ilyen vitamin készítmény, ez csak az alap. In that foundation, you see the usual. Ebben az alapban ugye az általános dolgokat látjuk. And here is some more of the usual. És ez még mindig az alapozás, és az alapdolgok. Except we've done something here. We've added something special. That's vitamin K2. Egy kicsi kivétel azért van, mert a K2 vitamint hozzáadtuk. Which we now understand is more important in maintaining calcium in the skeleton and keeping calcium out of soft tissues such as arteries. Mert szerepe egyre átértékeljük és egyre fontosabbnak tartjuk, és például az egyik ilyen új, hogy a kálciumot bent tartsa a csontokban és a vérelekből kívül tartsa. So this is very osteoprotective, it's highly cardioprotective. Tehát ugye nem csak a csontokat védi, hanem a szívérrendszerre is erős védelmet biztosít. And already this is not quite the same as other vitamin pills. Tehát itt már nem pont ugyanaz, mint egy átlagos készítmény. But here is some more. De van még itt más is. Just standard, nothing special. Csak alapok, semmi különleges.
But this is where the foundation ends. És ez az, ahol az alapozás része ennek véget ér. Now we move up to the ground floor. És akkor lépünk egy szinten feljebb. And all of these are vitamin E. És ez mind, amit a dián látok, ezek mind E-vitaminok. Now most of the supplement industry uses just one of these, which is D-alpha tocopherol. A leggyakrabban, amit a piacon használnak, az csak ebből egy, a D-alpha tocopherol. But there are 8 different forms of vitamin E. De az E-vitaminnak 8 különböző formája van. And all of these have slightly different functions in the body. És mindegyiknek egy kicsit más szerepe van a szervezetben. Some forms, for example, are better at killing cancer cells. Néhány formája például jobban teljesít, hogyha a daganatos sejtek megöléséről van szó. Others are better at repairing the damage to their cell membranes. Mások pedig ugye a sejtmembránon lévő sérülések javításában jobbak. I'm not an expert in vitamin E. Én nem vagyok az E-vitamin szakértője. But I know the people who are. De ismerem azokat, akik viszont azok. And they tell me that these 8 different forms of vitamin E work together best, like a chamber orchestra. És azt tudjuk, hogy a 8 különböző forma együtt működik a legjobban, mint egy zenekarban. So we added all the tocopherols and all the tocotrienols together at levels that we think are optimal. Tehát a tocopherolok és a tocotrianoloknak mindenben arányaiban úgy, ahogy a legjobbnak gondoljuk. Then let's move up to the first floor. És mi, ha még egyet tovább lépünk, akkor... And now this is a selection of other phytonutrients that we believe and the evidence suggests are very important for your long-term health. Itt olyan fitotápanyagok vannak, amik a hosszú élethez elengedhetetlenek és nélkülözhetetlenek. Now, beta-carotene, I think you all know. Alpha-carotene is less familiar. A beta-karotin talán mindenki ismeri, az alfa-karotin az kevéssé ismert. Alpha-carotene is different. It has properties all of its own. Sorry? Alpha-carotene is quite different. It has different properties all of its own. Tehát az alfa-karotin az különbözik a beta-karotintól, más tulajdonságokkal rendelkezik. It's very good at instructing cancer cells to redifferentiate. És nagyon jó abban, hogy a daganatos sejteknek a működését befolyásolja. When that happens, the cancer cell looks and behaves less like a cancer cell and more like the normal cell it used to be. Ha alfa-karotin jelenlétében a daganatos sejt sokkal inkább viselkedik az eredeti formája szerint, mint egy daganatos sejtként, tehát ugye az eredeti funkcióját jobban tudja ellátni. This is a very interesting and very potent anti-cancer property. Ez egy nagyon érdekes és egy nagyon sok lehetőséget lejtő daganatellenes hatás. Then we have these two, zeaxanthin and lutein. És aztán itt van az zeaxanthin és a lutein. These we extract from fruits and flowers such as the chrysanthemum, avocado, and kale. Ezeket növényekből, zöldségekből szedjük ki, mint például a kelbimbó, a avokádó. When you consume them, they migrate to the back of the eye and they protect the retina. És amikor elfogyasztjuk őket, akkor a szem hátsó felében a retinát védik. We already have clinical data, not ours, but other people's, which show that when used in the right way, this protects against retinal degeneration. És van nem saját, de mások eredményeiből tudjuk, hogy amikor ez működik és felhasználják, akkor a retina elváltozásai ellen jó hatékony segítség. The next one is lycopene, that's the red coloration in tomato. A következő az a likopén, ami a paradicsom piros színét adja. The evidence, which you can see yourself if you go to the medical databases, shows that this protects the heart and it is also chemoprotected. Ugye ennek a védőszerepét azt más tanulmányokból tudjuk, hogy a szívre van védőhatással, illetőleg hogy a különböző vegyszerek ellen. A little bit of coenzyme Q10 just to make you happy. És egy kis Q10, csak hogy boldogok legyetek. You don't actually need very much because if you have very good nutrition, you can make your own. Erre nagyon nagy szükség nincsen, mert hogyha jól táplálkozol, akkor igazából ezt egész jól fel tudjuk venni a táplálékból. Now let's move up to the second floor. Ha még egyel feljebb nézünk, and this is a group of very different polyphenols. És ezek polifenoloknak egy széles csoportja. Whenever I think of polyphenols, I have to think of Albert St. George. Amikor a polifenolokról beszélek, akkor mindig Szent Györgyi Albertre kell gondolnom. One of my medical heroes who worked at Szeged University. Az egyik hősöm, aki a Szegedi Egyetemen dolgozott. A great scientist and a great political figure in some ways. Egy nagyon nagy tudós és tulajdonképpen egy politikailag is nagy ember.
what you don't know, and I do know because I know some of his family. He was also a great womanizer. He was a great scientist, a great social figure, and a great womanizer. He loved women. Nagyon szerette a nőket, a tudományt. Maybe a little too much. Lehet egy kicsit túlságosan is. But I can forgive that weakness. De nem meg lehet bocsátani. But he was the person who first characterized what he called vitamin P. És ő volt az első, aki leírta a P-vitamint. And we've included many different polyphenols because they have a different molecular structure, which means they go to different parts of the body. És különböző polifenolokat használunk, mert más a szerkezetük, és ezért máshova tudnak beépülni és hasznosulni. Now the first three are extracts from curcuma longa. Az első három az a kurkumának a kivonata, vagy a kurkuma longa növénynek. And then this one, that's obviously from green tea, and these are different. They're not water soluble, they're fat soluble polyphenols. A negyedik az a zöldtel kivonatából van, az utolsó három pedig azért érdekes, mert azok zsírban oldhatók, nem vízben oldhatók. The fluorotannins come from marine algae or seaweeds, and these come from olives. A fluorotannin az tengeri algából származik, az utolsó kettő pedig olívaolajból. And what Albert St. George showed was these compounds are powerful anti-inflammatories. És az, ami Szent György Albert rájött, hogy ezek az anyagok nagyon-nagyon erős gyulladáscsökkentő anyagok. And we use all of these different ones because, as I said, they go to different parts of the body. We want to give you the best protection that we can. És azért használunk ennyi félét, mert mindegyik máshol hasznosul, és emiatt ugye a legjobb védelmet akarjuk nektek adni. But the polyphenols, or some of them, have another property as well. De a polifenoloknak van még egy más tulajdonsága is. Yeah, they kill cancer cells, but so do many plant extracts. De megölik a daganatos sejtet, mint más növényi kivonatok is. But this one in particular stimulates or increases what we call reverse cholesterol transport. De az oleuroperin az, ami segíti az úgynevezett reverse cholesterin transport folyamatát. Well, that means that it enables some of our blood cells to remove cholesterol from the walls of your arteries, which reduces atheroma. És hozzájárul ahhoz az a vegyület, hogy a koleszterint kivonja a vérből, és így ugye a plakoknak a lerakódását gátolja. Again, very cardioprotective. Ugye emiatt nagyon a szívérrendszerre nagyon pozitív hatása van. Don't just take my word for this. Go to PubMed, go to Google Scholar, use these words as search terms, and you can find all the evidence. It's all published. A PubMed-en és a Google-en is, hogyha megkeresitek, hogyha nem hisztek nekem, akkor nézzetek utána és keressétek meg. Hogyha ezeket beírjátok keresőbe, akkor ki fogja dobni, hogy mennyi tanulmány készült ebben ezzel kapcsolatban. I am not saying that XTend will do all of these things. That would be illegal. Nem azt mondom, hogy az XTend ezt teszi vele, ez illegális lenne. And it is illegal, unfortunately, to tell the truth. És az is illegális sajnos, hogy az igazságot mondjuk. Because the laws are created by, amongst other people, the pharmaceutical industry. Mert a törvényeket a gyógyszeripar által vezérelt emberek írják. And the political whores who work for them. És a politikai prostituáltak, akik ebben segítkeznek hozzá. So I must be careful. Hát óvatosak kell lenni. I thought you wouldn't like that. Azt hittem, nem fog tetszeni. This is not a comment about Hungarian politics. It's a comment about politicians in general. Ugye ez nem csak a magyar politikusokra vonatkozik, hanem minden politikusra. So I'm very careful. I'm not saying that our product does any of these things. I'm saying that those compounds have been shown to have those effects. Hát még egyszer, nem azt mondom, hogy a termék teszi ezt, hanem ezek az anyagok hozzák létre ezeket a hatásokat. So this is a very interesting combination, but there is more. Ugye ez egy nagyon érdekes kombináció, de van még. Now we move on to the third floor. Ha megyünk még egy emelettel följebb. This is a compound called Wellmune. It's a 1316 beta-glucan. Ezt az üzletet tudják, hogy Wellmune, ez 1316 beta-glukán. I used to chair the scientific advisory board for Biothera, which is the company that leads in this area of research. Benne voltam a tudományos testületében a Biothera nevezetű cégnek, ami ebben vezető cég volt. We invested almost $400 million in this one molecule. Ebben az egy vegyületcsoportban több mint $400 millió öltünk bele. It is the most powerful compound, natural compound, to improve innate immune function. Ez az egyik legerősebb, vagy ez a legerősebb
természetes anyag, ami a velünk született immunrendszert tudja erősíteni és stimulálni. And it does two things. És két dolgot tesz. It improves resistance to infection. Növeli a fertőzésekkel a fertőzésekkel való szembenállás hatékonyságát. And it reduces allergy. És csökkenti az allergiát. Once again, go to the medical databases and you'll see this. Hogyha bementek egy egészségügyi adatbázisokba és kerestek, akkor meg fogjátok ezeket találni. One last ingredient. És van még egy összetevő. Rhodonide. Rodonid. I know that in Hungary there are many scientists. Are there any chemists here today? Any pharmacists? Van itt köztünk gyógyszerész, vegyész? Okay, then you know that rhodonide has another name, yes? És akkor tudják azt, hogy a rodonidnak van egy másik neve. What is that name? Mi az? Yeah, it's cyanide. It's cyanide. Ez ugye cianát. So why do you think I want to put cyanide in this formula? Tehát miért akarunk ebbe ugye cianidot beletenni ebbe a formulába? Is it because I hate you so much that I want to kill you? Mert nagyon utálok, csak nem akarok nagyon megölni benneteket. It's not. No, I don't hate you at all. Egyáltalán nem utálok benneteket. I think you're quite nice. Nagyon kedvesek vagytok. And besides, selling you cyanide, it's not a good business model. És tehát, hogyha csak cianidot árulunk, az nem egy jó üzleti modell. I'd like you to come back and buy more. Mert szeretném, hogy visszajöttek, és a következő adagot is megvegyétek. So, why is cyanide there? Because in large doses, of course, it's toxic. In small doses, it is essential for your immune system. Hát egyébként azért van benne, mert nagy dózisban valóban halálos és mérgező, de kis dózisban viszont nagy is szükségünk van rá. It's required by an enzyme called lactoperoxidase. Mert a laktoperoxidáz enzim működéséhez szükséges. This is part of your immune system. Ez az immunrendszernek a része. And it protects the eyes, ears, nose and throat. És ugye ez megvédi a szemet, az orrat, a szánkat, fülünket. Make sure you get this right. Okay. Also, the respiratory tract, the gastrointestinal tract, and the genitourinary tract. Tehát ugye az emésztőrendszerét, sorry. Tehát a légzőszervünket, az emésztőrendszerünket és ugye a nemi szervek rendszerét is. Okay? Yeah. Okay. And, I'm sorry, and the mammary glands. The mammary glands. És ugye a memóriás csoportokat. So this is a really important enzyme. It's a very, very important part of your defense. Tehát ugye ez az immunrendszernek egy nagyon fontos eleme és része. But the problem is, in most people, it doesn't work properly. De nagyon sok embernél ez nem működik megfelelően. Because it needs two things to work. Mert ez két dolog kell, hogy működjön. It needs iron, and most people are low in iron. Kell hozzá vas, és a legtöbb ember vas hiányos. And it needs this. That's the compound that it uses to kill bacteria and stop viruses. És kell hozzá ugye a rodonid, ami megöli a baktériumokat és a vírusokat. So we put just enough into XTend to allow this enzyme to function. Tehát csak pont annyit tettünk bele, ami az XTendbe, ami a működéshez kell, hogy ez tudja működni ez az enzim. Obviously, we selected the dose very carefully. És egyértelmű, hogy a dózist nagyon óvatosan és finoman állítottuk be. It's enough to protect you, but not enough to kill you. Ez elég ahhoz, hogy megvédjen, de nem elég ahhoz, hogy megöljön. So this is a very powerful tool to improve your resistance to infection. Tehát ez egy nagyon erős eszköz arra, hogy a gyulladást és a fertőzést csökkentse. But if you have problems with your neighbor, or your neighbor's dog, or your mother-in-law, I'm afraid this is no good. De hogyha problémád van a szomszéddal, vagy a szomszéd kutyájával, vagy anyóssal, akkor ez nem fog segíteni neked. But just to give you an example of how effective this is, I fly across the Atlantic or the Pacific 2 times a month. Csak hogy egy példát mondjak, én általában havonta 2-szer átrepülök az Atlanti-óceán felett. And these long-haul flights are not very good for your health. És ezek a hosszú utak nem annyira jók az egészségednek. You're exposed to a lot of radiation. In fact, one flight is the equivalent to 4 or 5 whole body x-rays. Ugye nagyon sok sugárzásnak teszem ki magadat, ugye egy ilyen út, az körülbelül 4-5 teljes teströntgennek felel meg. And you're sitting in a sealed aluminium canister with all those terrible people. És ugye egy ilyen zárt alumínium biliben ülsz azokkal a borzasztó emberekkel. They're coughing, they're sneezing, they're breathing. Ugye
köhögnek, tüsszentenek, meg hát levegőt vesznek. And they're breathing out bacteria and viruses and all kinds of terrible things. So that's why people who fly long haul very often get sick. Tehát hogy a kilégzés során kijutnak baktériumok, vírusok, és ugye ezért van az, hogy aki gyakran utazik, az gyakran beteg is. Now I've been flying like this for 10 years. Az elmúlt 10 évem, amit így éltem le. About 150 flights every year. Körülbelül 150 járat évente, 150 repülés. I've never had one day of being sick, not one. És egyszer sem, egy napot sem voltam beteg az elmúlt időszakban. Sometimes I feel a little something, a tickle at the back of the throat. Néha kicsit kapar a torkom, but it never goes any further. De ennél messzebb sosem jut. And it's the same with my kids. És ez ennek köszönhető. And in fact it fits everything we know from our research. És ez bele is illik abba a képbe, amit a kutatásokból tudunk. So what effect does all of this very extensive and intensive nutrition have? Milyen hatása van ennek a igen erős tápanyagpótlásnak az egészségre? Well, to really measure the effects, what I'd like to do is to give you XTend for the next 50 years and see what happens to you. Igazán szívem szerint azt tenném, hogy adnám nektek az XTendet a következő 50 évben, és mérném a hatását. I don't think I would live long enough to see the results. De valószínűleg én nem élek olyan sokáig, hogy az eredményeket már megéljem. So we do lifetime experiments in animals which have a shorter lifespan. Tehát olyan állatokat használunk segítségül, akiknek ugye az életciklusa rövidebb. Such as mice. Például az egerek. This was an experiment that was done at McMaster University in Ontario, in Canada. Ezt a kutatást, ezt a McMaster Egyetemen csináltuk Kanadában, Ontárióban. One of my favorite universities. Az egyik kedvenc egyetemem. And they gave a formulation a little bit like ours to a group of mice and measured the impact on their life expectancy. És egy nagyon hasonló formulát adtak az egereknek, és a várható élettartamot mérték. Now their lifespan increased by 11%. És a várható élettartam 11%-kal nőtt. Which is the equivalent of 8 more years of healthy life in human terms. Ami 8 emberi életnek felel meg egészségben. But more interesting to me was the effect that it had on the animal's quality of life. De ami engem jobban meglepett, hogy az életminőség sokkal jobb volt. They learned very, very quickly, twice as quickly as the control group. Kétszer olyan gyorsan tanultak, mint azok az egerek, amik nem kaptak ebből a kombinációból. And as the animals grew old, there was no measurable decline in their intellectual capacity. És ahogy az egerek öregedtek, nem lehetett mérni a kognitív vagy a agyi funkcióknak a csökkenését. These are significant advantages. Ezek nagyon jelentős adatok. When the scientists repeated this study on a group of genetically modified mice, who are in some ways more like us, the results were even more dramatic. És amikor megismételték ezt a kutatást génmódosított egereken, akiknek a génstruktúrája jobban hasonlít az emberekhez, még jobb eredményeket kaptunk. When those mice were given this supplement, their life expectancy increased by 28%. És az ő várható élettartamuk 28%-kal volt jobb. In human terms, that's 20 more years. Ha ezt emberi évekre átszámoljuk, akkor ez 20 évet jelent. 20 more years of healthy middle age. És ez azt jelenti, hogy 20-szal több egészségben töltött év. I mean, that's amazing. És ez hihetetlen. 20 more years to learn who your grandchildren are. 20 év akár sokkal több időt ad például az unokákkal. And watch them grow. Ahogy láthatod, hogy felnőnek. 20 more years for your grandchildren to have to tolerate you. És 20 évig kell az unokák eltűrjenek még téged. I can't guarantee that we will see the same effects in humans. Nem garantálom azt, hogy embereknél ugyanezt várjuk. So let's be more conservative. Tehát nézzük meg pontosan, hogy miről beszélünk. Let's say it gives us 8 more years. Mondjuk azt, hogy ez csak 8 évet ad pluszban. And I don't mean 8 years at the end of life when you're in a bed full of catheters and tubes, but 8 years of functional, useful life. Ez a plusz 8 év, amit így töltünk, az nem ágyban mindenféle műszerekre rákötve töltött 8 évet jelent, hanem egészségben aktívan töltött időt jelent. That's an interesting proposition. Ez egy nagyon érdekes felvetés. I want to finish by talking to you quickly about a different approach to inflammation. És végezetül szeretnék egy picit más megközelítésből is a gyulladásról beszélni. Now I told you that using a blend of omega-3s and polyphenols is very, very effective in switching off inflammation almost everywhere in the body, but I said almost.
Amikor arról beszéltem, hogy az omega-3, hogy a gyulladások kivezetésében a polifenolok mennyit segítenek, és majdnem mindenhol, ugye majdnem mindenhol segítenek, ez egy fontos részlet volt. There is one part of the body where that approach has no effect. Egy része van a testünknek, ahol ennek a megközelítésnek nincs hatása. And that is the colon. És ez a vastagbél. I mean, the reason for that is that when you eat omega-3s and polyphenols, they're all absorbed in the small bowel. They never get into the colon. És ennek az az oka, hogy az omega-3, omega-6, amit elfogyasztatok, az a vékonybélben felszívódik, és soha nem jut el a vastagbélig. And yet we know that this is an important target. De tudjuk azt, hogy ez nagyon fontos része a testünknek. The numbers of cases of irritable bowel syndrome and inflammatory bowel disease have been increasing quite dramatically in the last 20 to 30 years. Tudjuk azt, hogy a statisztikából az irritábilis bélszindróma és az irritábilis bélbetegségeknek a mennyisége az jelentősen megnőtt az elmúlt évek során. So this is what ZinoBiotic is designed to treat. És az ZinoBiotic ennek a területnek a megsegítésére van benne a portfólióban. Now, you eat this. These are fibers derived from ordinary foods, but these fibers don't feed you. They feed your symbionts, the friendly bacteria that live inside you. Ezek átlagos ételekből kinyert rostok, de ezek a rostok nem neked táplálék, hanem azoknak a velünk élő mikrobáknak, akik segítik a működést. To begin with, there are a lot of microbes that live inside you. More than half of the cells in our bodies are not human. They're microbial. Ugye a testünkben lévő sejteknek majdnem a fele az nem a saját sejtünk, hanem velünk élő különböző mikrobák. And most of these live in the colon. És ezeknek a nagy része a vastagbélben él. They depend on us and we depend on them. It's a very close relationship. Függünk tőlük, ők meg függnek tőlünk, úgyhogy ez egy nagyon szoros kapcsolat. Now here's the problem. We used to eat a diet with a lot of prebiotic fiber, which meant you had a lot of good bacteria inside your gut. Korábban, amikor jól táplálkoztunk, akkor nagyon sok prebiotikus rostot ettünk, ami nagyon jó táplálék volt, de ez sajnos kikopott. Those fibers have gone, which means the population in our gut changes and becomes much more pro-inflammatory. És ugye ennek megfelelően ezek a rostok kikoptak, az egész flóránknak az állapota megváltozott, és sokkal inkább gyulladásserkentő baktériumtörzsek uralkodtak el. It's a little technical, but these are gram-negative bacteria. They're gram-negative because they're coated with lipopolysaccharide. Lipopolysaccharide is very pro-inflammatory. Ugye ezek gram-negatív baktériumoknak hívjuk. A gram azért gram-negatív, mert egy lipopolysaccharide burokvédi őket, és ugye ezek nagyon gyulladásserkentő anyagok. So it's better for us to have less gram-negative and more gram-positive. That's very general. Tehát nekünk az egészségünk szempontjából sokkal jobb az, hogyha több a gram-pozitív baktérium, mint a gram-negatív. If we eat a healthy diet containing prebiotic fibers, what happens is the gut becomes more gram-positive and inflammation starts to reduce. És hogyha megfelelő mennyiségben viszünk be rostokat, akkor a gram-pozitív baktériumoknak a aránya elkezd javulni, és ezáltal a gyulladás is elkezd csökkenni. Okay, so what does industry give us? The food industry feeds us with probiotics. These are gram-positive. És mit adott nekünk az élelmiszeripar? Gram-pozitív probiotikumokat. But they're not effective. De ezek nem működnek. They contain things like lactobacilli. Különböző laktobacillusokat tartalmaznak. Bifidobacteria. Bifidobaktériumokat. Streptomophilus. You know the names. Oh well, some. Tehát különböző baktériumtörzsek vannak ezekben. But these are the wrong bacteria. Ezek a hosszú baktériumok. Because they're not trained. They're not trained. Yep, ezek nem edzett, tanított baktériumok. We grow them in stainless steel containers in optimal conditions. Optimális körülmények között ilyen fém konténerekben. We give them an ideal environment. Egy ideális környezetben. And so they're not strong. Tehát ugye nem is erősek. And we only give them in very small numbers. És csak nagyon kis mennyiségben tudjuk őket hasznosítani. When you take a product like this, the gram-positive microbes you're drinking are outnumbered 50 million to 1 against. Tehát amikor egy ilyen terméket fogyasztatok, akkor ugye igazából a túlerő az egy kicsit erős, mert olyan 50 millió az egyhez. Even with a more professional looking product,
these microbes are still outnumbered when you swallow them by about 15 to 1 million to 1 against. És ugye akkor is, hogyha ezt egy koncentráltabb formában vesszük, akkor az arányok akkor sem sokkal jobbak. So these bacteria, there is not enough of them, and they're too tame. Nincs belőlük elég, és elég gyengék is. It's almost as if we took a small number of Girl Scouts. Ez olyan, mint amikor a lánycserkészeket használunk. And we sent them to fight the Chinese National Army. És a kínai néphadsereg ellen küldjük őket. They're completely outnumbered. Teljesen esélytelenek. They die off very quickly. És elég hamar elhalnak. So we use a different approach. Instead, we know that there are some small numbers of good bacteria that are still holding on inside the gut. A few that are still left. Máshonnan közelítjük meg, és tudjuk azt, hogy van néhány olyan baktérium, ami képes segíteni nekünk. They're tough, battle-scarred veterans. És ezek ugye erős, harcban edzett katonák. And they know the terrain. És ismerik a terepet. So we send in the food that they need to grow and multiply and win the battle. Tehát ugye étellel küldjük be őket, hogy sokszoros növekedjenek és másolódjanak. The best sources of these fibers are from pulses and legumes. És ezeknek a legjobb forrása azok a különböző hüvelyesek. These are the names of the molecules phos, inulin, 1314 beta-glucan, resistant starch. És ezek a prebiotikumok, ugye a fruktooligoszacharid, az inulin, az 1,3,1,4 beta-glukán és ugye a ellenálló keményítő. This is phos. You can see it's a carbohydrate, just a chain of sugar molecules. Ez a fruktooligoszacharid, ami egy szénhidrát, but we cannot digest it. De nem tudjuk megemészteni. Instead, it passes through the small intestine into the large intestine, and there it is consumed by our own probiotics. Ez áthalad, ugye ezt nem tudjuk hasznosítani, így áthalad a vékonybélünkön, és a vastag bélben a baktériumok le tudják bontani. It's a small molecule, so they metabolize it quite quickly. Ez egy kis molekula, úgyhogy viszonylag gyorsan hasznosítják. Inulin is similar, but it's longer. So when the bacteria start to consume it, it's a slower process. Az inulin nagyon hasonló, csak egy kicsit hosszabb, így amikor a baktériumok ezt emésztik, akkor egy kicsit tovább tart a folyamat. 1314 beta-glucans are larger molecules again, so now the bacteria can only work relatively slowly. Az 1,3,1,4 beta-glukán szintén egy hosszú molekula, úgyhogy a baktériumok ezek sokat kell, hogy rágódjanak. And here is resistant starch. It's a very large and very complex molecule. Now the bacterial consumption of the fiber is drawn out for hours. És hogyha hozzáveszünk ezt a keményítőt, akkor ez egy nagyon összetett és komplex molekula, úgyhogy ezen a baktériumok órákig átcsámcsognak. You need all of them. És ezért mindegyikre szükség van. And the reason is that once these fibers get into the bowel, it's a moving environment. És ennek az az oka, hogy mindegyikre szükség van, hogyha bekerülnek a bélrendszerbe, az egy mozgó környezet. Humans are not static. Az emberek nem állók, nem statikusak. All living systems are dynamic. Minden rendszerünk mozog. And the gut most certainly is. És a bélrendszer ebből a szempontból az egyik legélőbb példa. So when this combination of prebiotic fibers enters the gut, the first of those molecules to be metabolized is phos. Tehát azért van az, hogy amikor ez bekerül a bélrendszerbe, akkor az első részét ezeknek gyorsan fel kell használni. It is the first runner in a relay race. Ugye ők mennek előre egy váltóversenyben, ők az első váltó. It doesn't last long, but that's okay, because then the next runner takes over, and that is inulin. És ugye nem tart sokáig, de ezzel semmi baj nincsen, mert ez a feladata, amikor jön a következő váltó, ugye az inulin. And once the inulin has been consumed, then the 1314 beta-glucans take over. És hogyha az inulin kimerült, akkor belép az 1,3,1,4 beta-glukán. And the last leg of this relay race is run by the resistant starches. És az utolsó váltó ebben a futásban az ugye a keményítő, aki a legvégén képes hasznosulni. In this way, we change the population of microbes throughout the entire large bowel. És így képesek vagyunk az egész vastagbélben a flórát megváltoztatni. This is so much more than probiotics can ever do. És ez sokkal több, mint amit egy probiotikummal képesek vagyunk tenni. As you can see here. Ahogy láthatjátok itt is. It's a little complicated, so let me take you through it. Ez egy kicsit bonyolult, úgyhogy gyorsan végigmegyünk rajta. This is the situation when you're eating a healthy diet containing prebiotic fibers.
így néz ki a helyzet, hogyha egészségesen esztek, és elég prebiotikus rostot visztek be. Under these conditions, you have lots of these healthy bacteria. They're probiotics. Ilyen állapotok mellett nagyon sok egészséges, pozitív baktérium van, akik probiotikumoknak hívunk. Not from yogurt or a probiotic capsule. These were the healthy bacteria that always existed inside you. Ugye ezeket nem a joghurtból vagy a kapszulából veszik magunkhoz, ezek azok a baktériumok, amik mindig is velünk éltek. But now the diet is giving them the food that they need. So they multiply and they replace and they kill off the unhealthy gram-negative bacteria. De mivel az étkezésünk miatt a megfelelő rostokat bevisszük, ezért képesek tápanyaghoz jutni, osztódni és megölni a gram-negatív baktériumot, aminek ott nem sok keresni valója van. The probiotic bacteria are very close to the lining of the gut. They live in a layer which is called the outer mucous layer. A probiotikumok a külső rétegen vannak, ülnek. And when they are eating the prebiotic fiber, they break it down not into glucose, not into blood sugar, but into a short-chain fatty acid called butyric acid. És ahogy bontják le ezeket a szénhidrátokat, ugye nem glükózzá vagy cukrokká bontik le, hanem a vajsavvá bontják le. This is a very, very important acid. Ez egy nagyon fontos sav. It is a powerful anti-inflammatory. Egy nagyon erős gyulladás csökkentő elem. And it is extremely good at killing cancer cells. Really very good. És nagyon jó a daganatos sejtek elölésében. So, when you're eating these fibers, you have good bacteria, and their good bacteria are protecting you. És ugye amikor ilyen rostokat eszünk, és a flóránk rendben van, akkor ez minket is véd. In the modern diet, the prebiotic fibers have gone. A modern étrendből a prebiotikus rostok eltűntek. When this happens, the bad bacteria start to multiply. És amikor ez megtörténik, akkor a rossz vagy nem hasznos baktériumok elkezdenek osztódni. Because the good bacteria are starving. Mert a jó baktériumok éheznek. They're gone. Vagy eltűntek. Only a few remain. És csak nagyon kevesen maradtak ott. Now these unhealthy gram-negative bacteria, they start to destroy the mucus layer and they come into direct contact with the cells that line the gut. És amikor ez megtörténik, hogy a rossz baktériumok elkezdik ezt a nyálkos réteget lebontani, és közvetlenül a sejthez hozzájutnak. The butyric acid has gone. A vajsav az eltűnik. So now you have more inflammation. És ugye a gyulladások is egyre erősebbek. But it gets worse because these new unhealthy bacteria, when they start to interact with the cells that line the gut, they cause more and more inflammation all on their own. És ez még tovább rontja a helyzetet, hogy ezek a rossz baktériumok, amikor hozzáférnek a sejtekhez, akkor a sejteknél is gyulladást generálnak, és ugye egyre erősebb ez a folyamat. When that happens, these junctions between the cells, they open up. És amikor ez megtörténik, akkor a védő kapcsolata a sejtek között megszűnik, és a sejtek közötti rés keletkezik. Now toxins from these unhealthy bacteria can enter the bloodstream. És a toxinok ezekből a baktériumokból bejutnak a véráramba. And so can other molecules from the diet, which normally would never reach the blood. És más olyan vegyületek is bejutnak a vérbe, aminek egyébként semmi keresnivaló nem lenne ott. And this is a situation that has been implicated in many, many different disease states. És ez az, ami nagyon sok betegség esetében előfordul a szinkronikus betegség esetében. Not just local diseases in the gut, but many health problems in other tissues, including the brain and the immune system. És ez nem csak az emésztőrendszerben okoz problémát, hanem aztán a más területeken is, mint például az agy vagy az immunrendszer. So what should we do? Tehát mit kéne tennünk? The answer is really very simple. We put prebiotics back into the diet where they always used to be. Tehát visszatesszük a prebiotikumokat az étrendbe, ahol egyébként helyük van. We return the situation to normal. És a helyzet normalizálódik. We return the microbiome to normal. És a mikrobiom, tehát a velünk élő baktériumok összessége normalizálódik, arányuk javul. And this extends our therapeutic reach, finally, into the large bowel. És ugye ez így terápiás hatást ér el a vastagbélbe. I'm actually very proud of this formulation. Nagyon büszke vagyok erre a formulációra. It's the proportions of all the different fibers were very carefully calculated. Az arányokat a különböző rostoknak nagyon óvatosan és nagyon pontosan kimértük, kiszámoltuk. So we have something here that is very well tolerated and very, very effective.
Tehát ezt nagyon jól tolerálja mindenki, és nagyon-nagyon hatásos is. You know, my students, I like to keep my students for at least 2 years. Sorry? My students. Yes. A diákjaim? I like to keep them and teach them for 2 years. A diákjaimat 2 évig tanítom, szeretem őt tanítani. With you, I only have 2 periods of 20 minutes each. Veletek csak 220 percem volt. I'm so sorry, I wish we had more. Sajnálom, de bárcsak lenne több időnk. But that is all we have time for today. Thank you so much. Ez volt a köszönöm szépen a figyelmet.